Túl az első negyed órán haladás szöglet. A nagy helyezkedés után, bár a kapus nem éri el, kifejelik a védők, megtolják, Gregor indulhat. Gregor köztudottan gyors játékos, félnek is tőle, hogy elindul és gólhelyzetbe kerül. Egy keresztezés, abszolút szándékos belemenés, Mikos, jogos a kiállítás. Nem labdára irányul a védő mozdulata, beleszáll a kiinduló csatárba. A piros lapot teljes joggal kapta a haladás játékosa. Dúró szabadrúgása. Jól csavarja a labdát. Fischer remekül megy föl, Kutasi leragad, de szerencséje van a haladásnak. Az első félidő vége, ügyes gurigázás. Szépen hozzák fel a siófokiak a labdát, Max. Átteszi a másik oldalra, Máriási. A megjáratott labdát Máriási lövi be középre, Fischer megint jól érkezik, és ezúttal szerencséje is van. 1-0 arányban vezet a siófok. Keményen meglőtt labda, Fischer berobban, ahogy a nagykönyvben meg van írva, úgy fejeli le. A második félidő eleje. Ügyes összjáték a jobb oldalon. Gregor érkezik nagy lendülettel, Kirchmeier az ötösnél, Gregor észre is veszi, Kirchmeier remek csel, visszagurít, megint Fischer van ott, 2-0. Szép a visszagurítás, Kirchmeier remek csel csinál, és önzetlenül leadja Fischernek a labdát. Csak be kell fejezni. Persze ehhez a csakhoz Fischernek ott kell állni, szabadon, védő nélkül. Avdyejenko tartja a labdát, Illés érkezik. 60. perc. Illés földobja magát, a játékvezető megeszi, 11-es. Itt lehet látni, a két védő közé bevetődik a válogatott játékos. Elekes lövi a büntetőt. Szépít a haladás. 2-1 tehát. Keszeg. Dúró kapja a bal oldalon. Egy csel, aztán Kámán. Kámán csalja egy kicsit a távolságot, elindul befelé, és egy elképesztően nagy kapufát lő. Ha kicsit szerencsésebb, talán ő szerezhette volna a forduló gólját. Kirchmeier szabadrúgása. Ketten vannak középütt, ezúttal Kámán megelőzi Fischert, elveszi tőle a góllövés dicsőségét. Tehát Kámán a gólszerző, és a végeredmény 3-1 a siófok javára. Fölényes, biztos hazai győzelem.